Sziasztok! Bocsi, hogy nem láttok, de csak annyit szeretnék mondani, hogy itt van az a muffin, amit megígértem. Szóval lejjebb hajtom a kamerát, és akkor láthatjátok, hogy mit csinálok. Ez liszt, itt a liszt, ebbe beleöntöm a tejet, aztán a cukrot, összekeverem a kanellal, és egy ilyen masszát fogunk kapni. Ezután hozzáadjuk a kakaóbort. Oké? Megvan. Elkeverjük. És úgy mondom, hogy mielőtt megijednétek, majd a hozzávalókat, a kellékeket és a kiméréshez szükséges dolgokat majd a videó alatt le fogom írni. Jó? És most egy ilyen jó kis masszát kaptunk. Jó. Mindenhonnan lekaparjuk. Jól átkavarjuk. Ezután hozzáadjuk a 2 darab tojást. Egy tojás, 2 tojás. Ezt szépen felverjük, mindig kiszoktam nyomni, és utána jól belekeverjük ebbe a masszába. Ekközben nagyon fontos, hogy itt adjuk hozzá a csupacsokis muffinunkhoz a sütőport. Egy csomag sütőpor kell hozzá, és addig keverjük, amíg ez a tojás meg a sütőpor el nem olvad. Oké, a tojás az már kész, de jó. Most egy ilyen nagyon barna masszát kaptam, remélem ti is. És akkor ehhez mindjárt jövök, hozzáöntjük a margarint. Jó. Ezt is belekeverjük. Itt körkörösen érdemes keverni, mert különben nem ér semmit. Szóval valahogy így.
Szuper! Ezt egy picit hagyjuk, addig elkészítjük a vajkrémünket. Vagyis elsőnek is megmutatom. Én úgy szoktam venni a muffin papíromat, vagy ilyen kis laposat, és mindig ki szoktam olyan pöttyökkel, vagy akármivel díszíteni, miután kész vagyunk, de mivel a muffin úgyis finom, ezért nincs értelme. Szóval nem azt figyeljük, hogy most a papír milyen. Jó. A vajkrémet én nagyon egyszerűen oldottam meg, ugyanis egy zacskót megfogtam, habzsák helyett, kicsit kivágtam a szélét, és ide beleöntjük majd a habot. A felkockázott csokoládét most öntjük bele ebbe a maskába. Ja. Már össze is maszakoltam magam. Az a lényeg, hogy ne olvadjon el ez a csokoládé, mert viszont akkor nagyon jól fog kinézni, és a csokit apró darabokra kell összetörni. Jó. A hab készítése. 25 dekagram porcukor, és 15 vagy 10 dekagram margarin. Ezt beleöntjük a porcukorba, és először is ne öntsük bele, bocsánat, hanem szedjünk ki egy bögre porcukrot. Jó. Így. Most beleöntjük, most öntjük bele, és megfogjuk a robotmixert, és szépen elkenjük. Ugye nem szabad rögtön bekapcsolni, először egy kicsit keverjük össze, és utána mehet a mixelés. Szuper, és hozzáadunk most egy kanál vizet, egy ilyen ekkora kanál kb. Jó? Ekkora kanál vizet. Aztán hozzáöntjük a maradék porcukrot. Mivel beleragadt nekem, ezért muszáj vagyok kikanálozni. Szuper. Kész is vagyunk, egy ilyen sárgás lösz lett, ami nagyon jó, mert hogyha nem habos, az azt jelenti, hogy még kell tennünk hozzá
egy icipici porcukrot, vagy lisztet, attól függ, hogy milyen az ízlésünk. Én egyelőre így hagyom, aztán megnézem, hogy mi lesz ebből, mert ezt a habot, ezt én is úgy lestem, de nagyon finom. Szóval remélem jó lesz. Hagyjuk egy picit állni, addig pakoljuk bele, jaj, hát ezt összekentem. Addig pakoljuk bele ezekbe a csoklinkat. Én mivel laposba csinálom, nem tudom mennyire látszik, ezért kicsit kevesebbet rakok bele, mint itt. A kövi videóban láthatjátok, ahogy díszítjük őket. Köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!